Ez hogy rángat ez a fegyver, basz meg? Egy, mintha kerülne, ugye? Jó, egy elfeküdt. Ott még ketten vannak, egy mögötte. Itt is lesz valaki. Könnyörű, tározzunk egyet. Ez igen. Csak most azzal a hatchliggel az a baj, hogy most itt fogod hallani, hogy futparázti. What? Ezek nagy playerek Igen, és szerintem. 35 ennyi volt, nem játszom többet. Ennyi volt már a Tarkov. Alig az meg, hogy nózumba lősz. Nem, nyolcumba kell ilyenkor, de hogy elmakkolt a fejére, bazd meg, azt a kurva mákos sávú, geci. Te futsz? Nem, Nem rád, ugye? nem. Láttál, ugye? Nem láttalak. Előtted mentem el. Megöltek. Ott áll kint a mező vagy a tér közepén, bazd meg, és fejen lőtt. Ez az. Játsszál csak a kis ingyenes játékoddal. Adj értelmi szinten, amit a Lukásnak geci. Az még rosszabb az a gyerek. Hallottad ezt a röhögést? Geci! Mint egy elme. Ingyenes, ingyenes single player játszik ő. Nem még jobb. Mindjárt kivesszük ezt a hangot, remélem nem pofáztunk bele. De megijedtem. Jó, átmegyek másik Discordra. Sziasztok! Aha! Megöltek. Geci le. Nem tudok leugrani. Úristen, mi volt ez? Beakadtam, geci. De amúgy ez mi volt? Nagyon sokat kapott.